Love you all. Love you. Yes. Namaste, dear Bhagavan. Namaste. Dear Lord, can you hear me? Yes, yes, I can hear you clearly. Dear Lord, it is beyond words the gratitude we feel towards you. We are greatly honored to have you here this evening. Let me express our deep gratitude for you that you spend time with us. Your presence is remarkable and a great gift to Hungary and to whole humanity, to the Hungarian people, diksha givers and trainers. That your busy schedule, you found time for us is great joy for us. Thank you, dear Lord. We would like to thank you for all we have got by the diksha and by your grace. We are in complete awe, joy, bliss to be part of your vision and to meet you live. Namaste, Bhagavan. Thank you so much. Love you all. Thank you, Bhagavan. Bhagavan, there are questions, Bhagavan. First question, Bhagavan. I continuously feel that to be awakened would be a wonderful thing, but it would rather happen with somebody else, but not with me. This is how I feel. Why is it so, Bhagavan? Mikrofon. Folyamatosan azt érzem, hogy felébredetté válni fantasztikus dolog lenne, de valaki mással fog megtörténni, nem velem. Miért van ez így? This is a fear most people have. Please translate. Ilyen gondolatai a legtöbb embernek vannak. It is essentially the fear of losing the known. Please translate. A félelmet a legtöbb ember ismeri. But as the process intensifies, you would automatically overcome this fear. Dasaji, unfortunately the line is not so good, so we cannot hear the Lord very well. As the process intensifies, you would naturally overcome this fear. Ahogy a folyamat felerősödik, természetszerűen túl fogod lépni ezt a fajta félelmet. Thank you, Bhagavan. Next question, Bhagavan. Dear Bhagavan, how can I overcome my negative thought patterns? I always sit down with my charges, experience them, but they just come and come continuously. I feel failure and it's getting more and more difficult to connect to higher consciousness. I asked from the divine that I want to let go these negative patterns, but I feel something connects me to lower consciousness. What shall I do, Bhagavan? Hogyan is lépjek túl a negatív gondolatai számomra? Mindig leülök az ötleteimmel, megtapasztalom őket, de csak jönnek folyamatosan. Kudarcot érzek, és egyre nehezebb kapcsolódni a maradszatosra. Kérem az Istenit, és szeretném elengedni ezen negatív mintákat, de úgy érzem, hogy lefelé kapcsolódom. The oneness phenomenon has come to a point where it is very, very easy and effortless to acquire the presence. Please translate. Az egység jelenség olyan pontra ért, ahol egyre egyszerűbbé válik befogadni és átengedni a jelenlétet. Once you have acquired the presence, you must pray to the presence to stop your mind. Please translate. Amint a jelenlétet befogadtad, imádkozz azért, hogy állítsa meg az elmédet. Once the mind stops, the teaching automatically becomes real. Please translate.
Amint az elme megáll, a tanítás automatikusan felismerésé válik. Suppose we tell you, the teaching tells you to accept some situation or somebody, but you're not able to do it. Please translate. Mondjuk azt mondja a tanítás, hogy fogadj el valakit vagy valamit, de képtelen vagy megtenni azt. You must move into the presence and ask the presence to stop your mind. Please translate. Bele kell, hogy mozdulj a jelenlétbe, és kérni kell őt, hogy állítsa meg az elmét. Once the mind is stopped, acceptance automatically happens. Amint az elme megáll, az elfogadás automatikusan megtörténik. Oneness teachings are not practiced. Az egységtanításokat nem kell gyakorolni. Oneness teachings must automatically happen to you. Az egységtanítások automatikusan megtörténnek veled. And for that to happen, you must have the presence. És ahhoz, hogy ez megtörténhessen veled, ahhoz a jelenlétre van szükséged. And you must ask the presence, request the presence, or pray to the presence to stop your mind. És ahhoz a jelenlétet meg kell kérned, imádkoznod kell hozzá, és kérni azt, hogy állítsa meg az elmédet. Once your mind is stopped, all things happen naturally. Ahogy az elme megáll, minden természetesen történik onnantól kezdve. Thousands of people across the world have moved into this state. Sok-sok ezer ember a világon már elmozdult ebbe az állapotba. Thank you, Bhagavan. Dear Bhagavan, you say that we have to embrace with love that part which we want to integrate. I am not sure I know how to do it. For example, I am envious, I became aware of it and do not reject it or judge it, but it does not disappear. What to do, Bhagavan, and how to do inner integrity more efficiently, and how can I strengthen inner integrity, Bhagavan? Kedves Bhagavan, azt mondod, hogy át kell ölelnünk szeretettel azt a részünket, amelyet szeretnénk integrálni. De nem vagyok benne biztos, hogy hogyan is csináljam ezt. Például, irigy vagyok. Tudatába kerülök ennek, hogy én irigy vagyok, nem utasítom el, és nem ítélem meg. De egyszerűen nem tűnik el. Mit tegyek? Hogyan gyakoroljam a belső őszintességet sokkal hatékonyabban? Hogyan tudom megerősíteni a belső őszintességemet? The same answer as the previous question. Move into the presence. Translate. Ugyanaz a válasz, mint az előző kérdésre. Mozdulj el a jelenlétbe. Ask the presence to stop your mind. Kérd meg a jelenlétet, hogy állítsa meg az elmédet. And once the mind is stopped, whatever teaching you want to happen would happen. És amint egyszer az elme megáll, bármilyen tanítást, amit szeretnél alkalmazni, illetve megtapasztalni, megtörténik. That is how all oneness teachings become a reality. Így válik minden egységtanítás valósággá. The presence has to make them happen. A jelenlétnek kell megtörténtetni őket. You cannot make them happen. Te nem tudod megtörténtetni őket. Thank you, Bhagavan. Dear Bhagavan, please share us the present state of the vision. How is the process of awakening going on, and would you please share what is happening in India and worldwide now? Drága Bhagavan, kérlek, oszd meg velünk a vízió jelenlegi állapotát. Hogyan mennek a folyamatok? Hogyan zajlik a felébredés folyamata most? Megosztanád velünk, mi történik Indiában és világszerte most? Every month, through our website, we would inform you of the current situation. Minden hónapban a website-unkon keresztül értesítünk benneteket a jelenlegi helyzetről. As on 21st June 2012, the situation is this. A június 21-én vagy 23-án a helyzet az most ez. Global awakening as on 21st June 2012 is A globális felébredési helyzet most jelenleg 21-én júniusban. 1. Over 40,000 people are awakened. 1. 40 000 ember már felébredett.
2. Over 80,000 people are living in the presence. 80 000 ember a jelenlétben él. 3. What's the figure? 32 million. Over 32 million people are in awakened states. És a harmadik pont, hogy 32 millió ember tapasztal felébredett állapotokat. Over 72 million are experiencing the presence. És 72 millió tapasztalja már a jelenlétet. So the awakening is moving very, very fast. A felébredés nagyon gyorsan történik. It is becoming easier by the day. Napról napra könnyebbé válik. Anyone who has the presence can effortlessly transfer it to anybody else. Aki a jelenlétben van, át tudja ezt adni gond nélkül, erőfeszítés nélkül egy másik embernek. Either through touch, or through the eyes, or through intent. Vagy érintéssel, vagy szemmel, vagy szándékkal. Thank you, Bhagavan. Dear Bhagavan, what is the best way to participate in oneness meditation? How can we get the most from a oneness meditation? And what is the importance of a oneness meditation? Drága Bhagavan, mi a legjobb módja annak, hogy hogyan vegyünk részt az egységmeditáción? Mi az, amit a legtöbbet kaphatunk az egységmeditációtól? Mi a fontossága, jelentősége az egységmeditációnak? You must be very clear about your intent. Please translate. Nagyon tisztán kell látnod a szándékodat. The intent could be for health, wealth, relationship, or liberation. A szándékod lehet egészség, bőség, kapcsolatok, vagy megszabadulás. It could be anything. Bármi lehet. You must be focused on that. Arra kell fókuszálnod. And during the oneness meditation, you must pray to the divine to grant you what you want. Az egységmeditáció alatt imádkozni kell a saját Istenidhez, hogy adja meg neked, ajándékozzon meg téged azzal, amit szeretnél. If intent and prayer are properly matched, things would definitely happen. Hogyha a szándék és az ima megfelelően össze van kapcsolva, akkor biztosan meg fog történni. Thank you, Bhagavan. Bhagavan, how can we best help the vision of oneness in the second half of this year? How should we imagine the change of paradigm at the end of 2012 and afterwards? What is going to stay from the old and what new is going to come? What is going to disappear, Bhagavan? I mean the financial systems, money and banks, etc. Hogyan segíthetjük a legjobban az egység vízióját ez év második felében? Hogyan kell, hogy elképzeljük a paradigmaváltást 2012 végén és utána? Mi fog megmaradni a régiből, és milyen új dolog jön? Mi fog eltűnni például anyagi rendszerek, pénz, bank, szféra? Your role must be to move into the presence as often as possible. Please translate. A te szereped az, hogy olyan sűrűn, amilyen sűrűn csak lehetséges, mozdulj el a jelenlétbe. You must try to put as many people as possible in the presence. Amennyi ember csak lehet, annyi embernek kell segítened abban, hogy jelenlétbe mozduljon el. We cannot say what would die and what would take birth. Nem mondhatjuk azt, hogy mi fog meghalni és mi fog megszületni. But change would definitely happen in all spheres of human activity. És mindenképpen történni fog az emberi tevékenység minden területén, szféráján. And we would be moving towards the golden age. És az aranykor felé mozdulunk el. Thank you, Bhagavan. Beloved Bhagavan, in your message from the Day of Relationships, you and Amma speak about transfer of presence. Can you tell us something more about it, Bhagavan? Szeretett Bhagavan, a kapcsolatnak üzenetedből
Amma és te mindketten a jelenlét átadásáról beszéltek. Mesélj egy kicsikét többet nekünk erről. Mi az a jelenlét átadása? Your role as trainers and Diksha givers is to give the presence to others. A te szereped, mint tréner vagy Diksha adó az, hogy a jelenlétet átad a többieknek. And those who have got the presence, though they may not be trainers or Diksha givers, they too could transfer the presence to others. És a többiek, akik lehet, hogy nem is Diksha adók és nem is trénerek, és megkapják ezt, át tudják adni ők is a jelenlétet másoknak. That is how the presence would spread very fast across the planet and would become very, very powerful. A jelenlét így fog terjedni az egész bolygón keresztül nagyon-nagyon gyorsan, és nagyon erőssé válik így. As the presence spreads and becomes stronger, we enter the golden age. Ahogy az jelenlét elterjed, és egyre erősebbé válik, így lépünk be az aranykorba. And we become one humanity. És egy emberiségé válunk. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, could you please share with us the difference between the oneness meditation and the deepening process that's happening in India, Bhagwan? Drága Bhagavan, megosztanák velünk a különbséget az egységmeditáció és az indiai elmélyítő folyamat között. Oneness meditation is not a substitute for oneness deepening. Az egységmeditáció az nem helyettesíti a deepeninget. Oneness meditation is a small part of oneness deepening. Az egységmeditáció egy kicsi része a deepening, az elmélyítő folyamatnak. Oneness deepening is to produce people who are like lighthouses on the planet. Az egység deepening elmélyítő egy olyan folyamat, amely az embereket egyfajta világító toronyként képezi ki. They would be centers around which transformation would be happening. Olyan középpontokká válnak, akik körül az átalakulás történik. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, recently we have been hearing you speak about shutting down of the mind. Could you please tell us what it means, Bhagwan? Drága Bhagavan, mostanában hallottunk téged arról beszélni, hogy az elme lezárása, az elme elhallgattatása. Elmagyaráznád nekünk, hogy pontosan mit is jelent ez? We generally start things first in India and then spread it across the world. Először általában Indiában kezdünk el dolgokat, és talán elkezdjük elterjeszteni az egész világon. In India, now thousands of people have moved into a state where anytime, effortlessly, they could shut down their minds. Indiában sok ezer ember jutott most már olyan állapotba, hogy mindenféle erőfeszítés nélkül el tudják hallgattatni a saját elméjüket. It is now beginning to spread across the world. Ez most elkezd áramolni és elterjedni az egész világon. Once you are able to do this, everything is possible. Amint ezt meg tudod csinálni, utána minden lehetségesé válik. And you will get there very soon. És nagyon hamar eljuttok oda. All your problems are because of the mind. Az összes problémátok az elme miatt van. Once the mind is shut down, you are free of your problems. Amint az elme elhallgat, megszabadulsz az összes problémától. Thank you so much, Bhagwan. Shall we meditate? Yes. We shall now meditate for a few minutes. Most néhány percig meditálni fogunk Sri Bhagavannal. Világítás kapcsolat.
Shanti, Shanti, Shanti. Dearest Bhagavan, thank you very much. We are very grateful to you. I cannot express with words how grateful the Hungarian community is to you that you shared some time for us. Namaste. Thank you very much. Thank you so dear much. Thank you. Bhagavan. Love you all. Love you.